tovább drágul. Pénteken a benzin literenkénti ára bruttó 7, a gázolajé bruttó 10 forinttal emelkedik. Dohánytermelői fórum a szerződéskötések előtti legfontosabb tudnivalókról tájékoztatta a gazdákat a régió dohányfelvásárló vállalata. Megkezdődött a böjt, a húsvétra való lelki készülődés fontosságára emlékeztetnek a történelmi egyházak. Péntektől a benzin ára újabb 7 forinttal, a gázolajé pedig újabb 10 forinttal nő a hazai töltőállomásokon. A szerdai emeléssel így előbbi 14, utóbbi pedig 21 forinttal drágul, két napon belül. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Bújdos Eszter, a holtankoljak.hu ügyvezetője azt mondta, főként a Brent típusú olaj ára van hatással a hazai árakra, a Magyarországon tapasztalható árnövekedés azonban a legtöbb szomszédos országban is megfigyelhető. 610 forint a 95-ös benzin, 654 forint a gázolaj. Ezek az árak az egyik nyíregyházi töltőállomáson csütörtökön, péntektől azonban újra magasabb értékeket olvashatunk az oszlopokon. A héten már másodszor tapasztalhatunk drágulást, újabb 7 forinttal nő előbbi, míg újabb 11 forinttal utóbbi ára. A holtankoljak.hu tájékoztatása szerint így 1 liter benzinért átlagosan 614, míg 1 liter gázolajért 661 forintot kell majd fizetni. Az elmúlt hetekben már szinte megszokottá váló szerda pénteki drágulást főként a Brent típusú olaj ára befolyásolja. Volt remény arra, hogy akár hosszabb távon is csökkenjenek az üzemanyagárak itthon, hiszen 77 dollárig csökkent a Brent típusú olajára másfél héttel ezelőtt, két héttel ezelőtt, de nagyon gyorsan visszapattantunk 83 dollárig a Brent olajhordonkénti árát tekintve, ami most már a 84 dollárt közelíti. Ez az egyik legfőbb oka annak, hogy a nagy kereskedelmi árak a benzin és a gázolaj tekintetében emelkedik, és sajnos a gyengének mondható mind a dollár, mind az euróval szemben. A dollárt veszük mindig alapul az üzemanyagára kapcsán, de a 363 forint körüli árfolyam az, amit most jelenleg látunk, de egy másfél héttel, két héttel ezelőtt ez még 350 forint alatt volt, ami szintén egy több mint 13 forintos emelést jelent. Úgyhogy ezek hatnak a hazai üzemanyagárakra, emiatt emeli a MOL a nagy kereskedelmi árakat, amit aztán a kiskereskedelmi árakba a kutakon lévő árakon is majd tapasztaljuk péntektől ezt a második lépcsős emelést. Január 1-től a jövedéki adó emelésével ugrott meg az üzemanyagok ára, ezt azonban például a MOL két részletben érvényesítette. Azóta a kiskereskedelmi töltőállomásoknak is szűkebbé vált a mozgástere. Tehát már nem nagyon találunk településeken belül 20 forinttal olcsóbb vagy drágább benzinkutat, és ennek leginkább az az oka, hogy olyan szintű tehernövekedés, adóteher-növekedés sújtja újra csak a benzinkutakat, amit nem tudnak máshol érvényesíteni, csak a kiskereskedelmi árakban, és ez most konkrétan a különadó változásnak a mértéke, ami a benzinkutak esetében a kiskutakat tekintve a 0,15%-ról 3%-ra történő emelés okozza, amit már most fizetnie kell a benzinkutaknak, és nincs más opció, csak a kiskerben megjeleníteni, de annyira én nem látom tragikusan a helyzetet. Tavaly évelején sokkal kiugróbbak voltak a hazai üzemanyagárak. Bújdos Eszter hozzátette, a hazaihoz hasonló árnövekedés mértéke a legtöbb szomszédos országban is megfigyelhető. Egyedül Románia az, ahol 60-70 forinttal olcsóbban lehet hozzájutni az üzemanyaghoz. Ez azonban már körülbelül egy éve így van. Ausztriában vagy Szlovákiában ugyanakkor a magyarországihoz nagyon hasonló mértékben emelkedtek az árak az utóbbi hetekben. A nyíregyházi rendőrkapitányság bűnügyi osztálya lopásbűncselekmény megalapozott gyanúja miatt folytat büntetőeljárást egy 24 éves és egy 27 éves hajdúhatházi lakos és társaik ellen. Az egymással rokoni kapcsolatban álló 10 fős hajdúhatházi társaság tagjai csak azért utaztak Nyíregyházára, hogy ott szervezetten, egymás segítve kövessenek el bolti lopásokat. A módszerük az volt, hogy az áruvédelmi címkéket működésképtelenné tették, majd a kiszemelt termékeket a táskájukba vagy a ruházatuk alá rejtették.
Előfordult, hogy egy nap alatt 4 üzletben is megfordultak, olyankor vittek mindent, amit csak tudtak, például tisztálkodószereket, szeszes italokat, ruhákat, műszaki cikkeket, amelyeknek egy részét ismerősi körükben értékesítették. A nyíregyházi rendőrkapitányság nyomozói kedden Hajdúhatházi otthonukban fogták el a lopásra szakosodott társaság tagjait. Közülük 2 szemét gyanúsítotti kihallgatások után őrizetbe vettek, és kezdeményezték a letartóztatásukat. Megkezdődtek a szerződéskötések a dohánytermelők és a Nyíregyházán működő dohányfelvásárló vállalat között. A legfontosabb tudnivalókról, a piaci helyzetről és az aktuális támogatási lehetőségekről most Mária Pócson tájékoztatták a gazdákat. A fórumon elhangzott, a tragikus 2022-es év után tavaly újra minőségi termést takarítottak be. Az azonban idén is feladat, hogy a korábbi szintre emeljék a termelési kedvet az ágazatban. Ahogyan évek óta szokás, tél végén Mária Pócson gyűltek össze a vármegye dohánytermelői. A magyarországi termés mintegy 80%-át felvásárló nyíregyházi vállalat ismét a szerződés kötések kezdetéhez igazította a termelői fórumot. Az eseményen az előző évet értékelték termesztési, valamint piaci szempontból, de tájékoztatták a gazdákat a legfontosabb változásokról is. 2016 óta folyamatosan tartunk termelő fórumokat, amielőtt megkezdenénk a termesztést. Hát gyakorlatilag a mai nap egy átfogó áttekintés lesz arról, hogy milyen technológiai elemekkel dolgozunk, és mik a technológiával szembeni elvárásunk, és természetesen nem mennek úgy haza termelőink, hogy ne tudják meg, hogy 2024-ben milyen feltételekkel fognak dohány termelni. Másfél évvel ezelőtt így törték a dohányt Ófehértó határában. Akkor rendkívül rossz évük volt a gazdáknak a történelmi aszály és a hirtelen megnövekedett energiaárak miatt. Ez kihatással volt aztán a termelői kedvre is, sokan függesztették fel a tevékenységet. Azért, hogy ez a folyamat megálljon, lépnie kellett a dohányfelvásárló vállalatnak. 22 az évszázad legszerencsétlenebb éve volt a mezőgazdaságban Magyarországon. 23-ban elmozdultunk, egy nagyon jó minőség és mennyiség összetételt tudtunk felvásárolni. Sajnos azok a elképzeléseink nem érvényesültek, hogy nagy mértékben növekedne a termés mennyiség és az átlag. Ez egy 7%-os emelkedés mutatott. Viszont az árainkat olyan mértékben megemeltük, hogy az elmúlt 5 évben 130% ár növekményt hajtottunk végre, ami úgy látjuk, hogy a termelő kedvet javította, és talán 2024-ben el tudunk mozdulni még jobban. A fórumon a közeljövő lehetséges támogatási lehetőségeiről is tájékoztatták a jelenlévőket. Mint az elhangzott, az utóbbi 2 évben úgynevezett válságtámogatás is biztosított volt a termelők számára. Ez az Európai Bizottság döntésének értelmében idén is elérhető lesz. 2022-ben az első válságtámogatás az a COVID miatt lett meghirdetve, illetve a COVID kereteiben kapták a támogatást az ágazat szereplői a 2023-as évben az ukrán-orosz háborúra hivatkozással, és ez utóbbi lesz 2024-ben is. A lényege a támogatásnak az, hogy aki rendelkezik jogosultsággal, a jogosultság mértékétől függetlenül akár több támogatást is igénybe vehet, hogyha teljesíti a feltételeket. Tehát egy példával élve, ha valakinek 1 hektárnyi jogosultsága van, ha 2 ültet vagy 3 hektárt, arra is megkaphatja a támogatást, amennyiben teljesíti a feltételeket. Ez a feltétel az elsődleges feldolgozóval történő szerződéskötés és ennek a szerződésnek a teljesítése. A támogatást főként az előállítás költségeinek fedezésére fordíthatják a gazdák, akik számára az elmúlt hónapokban egyébként kedvezően alakult, hogy mind az input anyag, mind pedig az energiaárak csökkenésnek indultak. A termelők emellett pályázhatnak gépesítésre fordítható támogatásra is. Erre azért is van egyre nagyobb szükség a tapasztalatok szerint, mert évről évre nehezebb dolgozót találni az alapvetően nagy kézi munka igényű ágazatban. Ha a böjt csak az étkezést érinti, akkor az azt jelenti, hogy a mai embert nem tudja átölelni a böjt. Ezt mondta Gál Sándor Esperes a reformátusok számára megfogalmazott tanácsában. Ezen a héten vasárnap kezdődik a böjti időszak a reformátusok számára. A római katolikusok pedig az ezúttal Valentin nappal egybeeső hamvazó szerdától számolják a böjti időszakot, amely testi-lelki felkészülést jelent a húsvét ünnepére.
Idén február 14-ére esett a római katolikusok által ünnepelt, a nagybőti időszakot elindító hamvazó szerda. Csordás Gábor plébános szerint a hamvazó szerda és a bőjt mai üzenete nem teljesen idegen a Valentin napétól, amennyiben a Valentin nap a párkapcsolatainkról szól, a nagybőjt pedig a kapcsolatrendszereinkről. Ugye azt mondjuk, hogy többet kell ilyenkor imádkozni, ugye az Istennel való kapcsolatunkat hivatott rendezni, alamizsnát kell osztani, azaz ugye jótékonykodni kell, magyarul figyelj oda a másikra, szeresd a másikat, ugye ez az emberi kapcsolatainkat hivatott rendbe tenni, és hát a bőjt, az önfegyelmezés pedig az önmagunkkal szembeni viselkedésünket, és hát ugye a viszonyunkat próbálja rendezni. Tehát ilyen szempontból ugye nem zárja ki egymást a kettő nap. És hát ez a hármas feladat, ami ugye adva van minden évben, ez egy ősi hagyománya az egyháznak, már az első századokból vannak feljegyzések, hogy a keresztények így készültek a húsvétra. Benne van ebben az egész nagybőti készületünkben a kiengesztelődés gondolata, tehát az, hogy az embernek igenis tudnia kell szembenézni a hibáival, bűneivel, benne van az a lehetőség, hogy van lehetőségünk újrakezdeni, és hát benne van az, hogy az embernek igenis szüksége van arra, hogy egy kicsit így magába szálljon. Csordás Gábor úgy véli, a bőjthöz a katolikusok számára szorosan hozzátartozik a hústilalom, ha csak annak nincs valamilyen egészségügyi akadálya. A római katolikusoknál a bőjti időszak 40 napig tart, és ez idő alatt a plébános szerint minden római katolikusnak saját magának kell megtalálnia, hogy ezen kívül miről kellene még lemondania. Mi az, ami esetleg úgy hozzám tapadt az utóbbi időben, mi az, ami esetleg úgy érzem, hogy a szabadságomat befolyásolja már, tehát hogy kezd egy káros szokássá válni, vagy egy káros szenvedélyé, és hát így ilyen szempontból az ember figyeli magát, hogy most az idejében nekem mi az, ami fontos, hogy lemondjak róla. Gyakorlati tanácsként szoktuk még adni, hogy ez reális legyen, tehát ugye hírhettek az újévi fogadalmaink, hogy nagyjából már január 2-án füstbe szállnak, tehát nem kell egyből nagy dolgokra gondolni, de amit elvállalok, azt igenis igyekezzem betartani. A protestáns felekezetek számára is fontos a bőti időszak, de a reformátusoknál nem hamvazó szerdán, hanem az ahhoz legközelebbi vasárnapon kezdődik. A katolikusok bőti elveihez hasonlóan a reformátusok számára is fontos a lemondás vállalása. Gál Sándor hangsúlyozta, a bőjt nem csupán az étkezéseket kell, hogy érintse. Én azt gondolom, hogy ma már nem csak a gasztronómia az, ami az ember életérzését fokozza, hanem egyéb élvezeti csatornáink is vannak, például a kommunikáció, a kapcsolatrendszereinknek az ápolási lehetősége sokszorosa annak, mint ami a szüleinknek a rendelkezésére állt. A bőjt azaz alapvetően a visszafogottságot, a visszahúzódást, az elkülönülést, a felkészülést jelenti. Na most, ha csak az étkezésben, az asztalterítésben jelenik ez meg, az azt jelenti, hogy a mai embert nem tudja átölelni a bőjt. A komolyan vett bőjtöléshez az esperes szerint hozzátartozik a kapcsolatainkra, a kommunikációnkra, a beszédünkre fordított kitüntetett figyelem és a külső ingerek alapos megválogatása is. Egy hónapra elrendelte annak a férfinak és asszonynak a letartóztatását a Nyíregyházi Járásbíróság nyomozási bírója, akik az újfehértói vasútállomáson bántalmaztak egy ott várakozó férfit. A megalapozott gyanú szerint vasárnap a késő esti órákban a gyanúsítottak az újfehértói vasútállomásnál tartózkodtak, ahol megszólították a padon ülő sértettet és cigarettát kértek tőle. A beszélgetés során az asszony húzgálni kezdte a sértett kabátjából kilógó zsinórt, melyet a sértett szóvá tett. Ebből vita alakult ki közöttük. Ezután a gyanúsított férfi több alkalommal megütötte a sértettet, aki a bántalmazás következtében a földre került. Ekkor a nő a sértett zsebéből kivette a nála lévő 25 ezer forint készpénzt. Az esetet észlelte a MÁV szolgálatvezetője, aki felszólította a gyanúsítottakat, hogy hagyják abba a bántalmazást. Ekkor a gyanúsított férfi még elvette a sértett hátizsákját, majd futva elmenekültek a helyszínről. A sértett a bántalmazás során könnyebb sérüléseket szenvedett. Mivel mindkét gyanúsított büntetett előéletű, korábban is vagyonelleni bűncselekmények miatt voltak büntetve, fennáll a veszélye annak is, hogy újabb bűncselekmény követnének el. Mindezek alapján a bíróság elrendelte a gyanúsítottak letartóztatását.
Jelmezversennyel, játékos feladatokkal, sportvetélkedőkkel ünnepelték a 100. tanítási napot a nyíregyházi Bem József Általános Iskola Kazinczy Ferenc tagintézményében. A tavaszváró ünnepséggel a pedagógusok célja, hogy egy kis lendületet adjanak a még hátralévő tanítási napokhoz. Javában forog a visszaszámláló, és a színes lufik is sejtetik, ez a nap eltér a hagyományostól. A diákok 100 napot már jártak iskolába, így már csak 83 van hátra a nyári vakáció kezdetéig. Ennek apropóján külföldi példára tavaly új hagyományt teremtettek a gyerekek legnagyobb örömére. Az egész iskola összegyűl, és visszaszámlálunk 100-tól, és mindenki nagy ujjongásban tör ki, amikor a nullához ér, ugyanis ez a 100. napunk. A tapasztalatok szerint a tél végére a gyerekek egy kicsit elfáradnak. A karácsonyi szünet már elmúlt, a tavaszira pedig még várni kell. Ezért mókás feladatokkal próbálják meg átlendíteni a tanulókat a holdponton. A pedagógusok célja, hogy egy kis erőt, motivációt, lüktetést vigyenek a diákok mindennapjaiba. 2 éve kezdtük ezt a programot, a kollégáim találták ki ezt a 100. napra vonatkozó kis programot. Azért van ez a foglalkozás, hogy a gyerekek a 100. tanítási napon egy kicsit megálljanak a hétköznapi életben, és akkor ne a tanulással foglalkozzanak egy kicsit, hanem a személyiségüket fejlesszük, illetve egy kicsit csapatépítés jelleggel is, egy kicsit élvezzék magát az intézménynek a kereteit, és egy kicsit úgy felbojdul az élet ebben az intézményben. A szervezők olyan feladatokat állítottak össze, melyek segítségével fejleszthetik a diákok szociális érzékenységét, empátiás készségét, de egyben a hagyományokat is ápolják, és a társas együttműködést is elősegítik. Rögtön reggel a 100. belépő tanulót megjutalmaztuk egy reggelivel, illetve egy desszerttel. Az aulát feldíszítettük, van egy 100-as fotófalunk, ahol lehet szabadon fotózkodni. Mivel az egész napunk a 100-as szám körében tengleng, úgymond 100 percig gyümölcsleveket árulunk 100 forintért, illetve plusz állatokat árulunk. Eközben 100 percig a tornatermünkben röplabda, illetve tűzharc mérkőzések folynak kicsik és nagyok megelégedésére természetesen, illetve amint láthatják itt az ebédlőben, az iskolák specifikumának megfelelően egy kis rajztanfolyam, ami szintén 100 percig tart, illetve a sakkpalotának kedvezve 100 perces sakkmérkőzéseket tartunk. A gyerekek 100 éves öregeknek is beöltözhetnek, a nap végére pedig a jelmezverseny győztese a telet is elkergetheti az iskolából. Mivel mindannyiuk ünnepe, minden osztály elismerő oklevelet és cukorkát kap, illetve a Jót s Jól közérdekű iskolai alapítvány felajánlásából 100 környezetbarát héliumos lufit eresztenek el a 100 perc lejártával. Nyíregyházán rendezik meg az 50. fedett pályás atlétikai magyar bajnokságot. Mivel ranglista pont szerző versenyről van szó, az eredmények beszámítanak az olimpiai kvalifikációba is. Szombaton és vasárnap több nyíregyházi versenyző is éremesélyesként áll rajthoz a Tiszavasvári úti atlétikai centrumban. Azt is lehet mondani, hogy hazajárnak az atléták Nyíregyházára, mivel az elmúlt 2 évben már a Tiszavasvári úti csarnokban rendezték meg a fedett pályás országos bajnokságot. A jubileumi 50. OB-nak is az atlétikai centrum lesz a helyszíne. A kétnapos rendezvényen több mint 70 szakember, versenybíró és segítő dolgozik azért, hogy minden zöggenőmentesen alakuljon. A nyíregyháziak idén már több versenyt is rendeztek a csarnokban. Volt 2 olyan versenyünk ebben az évben is, ami nemzetközileg is elismert verseny volt, hiszen a magyar egyesületeken versenyzőkön kívül 7 nemzet atlétái voltak itt, és mindenki megelégedéssel távozott. Sőt, a múlt héten volt a szlovák régiós, kassai régiónak a bajnoksága, ott is mindenki elégedetten ment haza az eredmények és a helyszín láttán. Idén fedett pályás világbajnokságot és szabadtéri Európa-bajnokságot is rendeznek atlétikában, nyáron pedig a párizsi olimpián állnak majd rajthoz a sportág legjobbjai. A fedett pályás országos bajnokságon ranglista pontokat lehet szerezni, így az atléták közelebb kerülhetnek a világversenyeken való induláshoz. A nyíregyházi éremesélyesek közül a gyalogló Helebrant Máté külföldön edzőtáborozik, ezért kihagyja a viadalt, de így is több hazai versenyző pályázik a dobogóra. Bízom benne, hogy Bakosi Péternek, illetve a helyieknek, Bakosi Péternek a magasugrás az nem fog problémát okozni. 2:20 fölötti eredményt várok tőle. Súlylökésben Tóth Balázs szintén első helyre esélyes,
Nisztor Petra remélhetőleg meg tudja verni a budapesti ellenfelét, és hát 1500 meg 3000 méteren Vörös Márk, aki meglepetést okozhat az ellenfeleknek, és örömet majd nekünk. 60 méteren Boros Bence egyre jobb eredményeket ér el most már a versenyeken, és hát remélhetőleg az egyéni csúcsához közel, vagy az egyéni csúcsát megdöntve ott lesz az első három hely valamelyikén. Az elmúlt két évben sokan voltak kíváncsiak a versenyre. A szervezők ezúttal is várják a szurkolókat, akik ingyen tekinthetik meg az országos bajnokságot. Én azt mondom, hogy mind a két nap jó, ha itt lesznek, hiszen nem ugyanazok a versenyszámok vannak egyik nap és a másik nap. És hát teljesen ingyenes a verseny látogatás, és hát nagyon bízom benne, hogy sokan leszünk, szurkolunk a nyíregyházi atlétáknak, szurkolnak a nyíregyházi atlétáknak, és szurkolnak a magyar élvonal atlétáinak is, hiszen akkor jó egy verseny, akkor hangulatos, meg akkor élvezik a versenyzők is, ha a közönség biztatja őket. A szombati program délután 14:30 a férfi hármasugrással indul, és az este 6:30 rajtoló 5 kilométeres gyaloglással ér véget. Vasárnap délután 1 óra előtt 5 perccel kezdődik a női hármasugrás, a programot pedig a 17:25 rajtoló 4x400-as férfi váltó zárja. Híradónk végére értünk, kedves nézőink, úgyhogy nézzük fő híreinket még egyszer röviden. Tovább drágulnak az üzemanyagok a hazai töltőállomásokon. Péntektől a benzin literenként átlagára újabb 7, a gázolai újabb 10 forinttal emelkedik. Bújdos Eszter, a holtankoljak.hu ügyvezetője azt mondta, főként a Brent típusú olajára van hatással a hazai árakra. A Magyarországon tapasztalható drágulás azonban hasonlóan alakul a legtöbb szomszédos országban. A piaci helyzet részleteiről, a technológiai változásokról és a lehetséges támogatási lehetőségekről tájékoztatták a Vármegye dohánytermelőit Mária Pócson. A fórumon elhangzott, a tragikus 2022-es év után tavaly újra jó volt a termés. Ez a termelési kedvet is valamelyes javította, az azonban továbbra is feladat, hogy nyereségesebbé és vonzóbbá tegyék az ágazatot. Hamvazó szerdán megkezdődött a római katolikus hagyományban Nagyböjtnek nevezett időszak, amely a kereszténység egyik legrégebbi szokásai közé tartozik. A történelmi egyházak hívei az adventi elcsendesedéshez hasonlóan a következő hetekben különféle lelki gyakorlatokkal készülnek a húsvét, vagyis Krisztus feltámadásának ünnepére. Február 15-én, csütörtökön a Kölcsei Televízió híradóját látták, friss hírműsorral legközelebb holnap este jelentkezünk, most mindjárt időjárás jelentéssel folytatjuk, és ne feledkezünk el weboldalunkról sem, itt megtalálhatják a most elhangzott tudósításokat, akár újra is visszanézhetik azokat. Én munkatársam nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Pénteken az ország keleti felében fátyol felhők zavarhatják meg, csak az állandó napsütés, csapadék nem valószínű. Általában gyenge, mérsékelt marad a déli-délkeleti légmozgás. A hőmérők higanyszálai napközben várhatóan 10 és 14 fok közötti értékeket mutatnak majd.